Köszöntelek benneteket! A Fejérlófia iskola 20 éves jubileuma alkalmából beszélgetünk az iskola alapításában résztvevő szülőkkel és tanárokkal. Én Juhász Tibor vagyok, és Waldorf szülőnek tartom magamat. A gyermekeink az óvodától kezdve Waldorf intézményekbe jártak, és most szeretném, hogyha röviden bemutatkoznátok, és elmondanátok, hogy ma mivel foglalkoztok. Én Krivácsi Zoltán vagyok, alapító szülője és tanár ennek az iskolának. Jelenleg középiskolai tanárként matematikát, kémiát és időnként mást is tanítok az iskolában. Bors Márta vagyok, alapító szülő és alapításkor iskolatitkár, most pedig az iskolának az irodavezetője és részben gazdasági vezetője. Kocsis Kőszegvád Erika vagyok, alapító tanár. 6 évig voltam osztálytanító, majd utána 10 év szünet után szülőként tértem vissza, és most a gimnáziumban tanítok németet. Bagladi Orsolya vagyok, és 2015 óta vagyok a közösség tagja, angol, majd magyar tanárként, illetve 5 évig voltam osztály kísérője a tavaly érettségizett 13. osztálynak, és most pedig a megbízott intézményvezető vagyok már 2 éve. Précer Kata vagyok, alapító szülő, és jelenleg a gimnáziumnak a zenetanára. Tankovics Nélek Valéria vagyok, a Veszprémi Waldorf óvodának az óvónője. Jelenleg a 3 kisunokámmal nagymama vagyok. Kisné az Énikő vagyok, alapító szülő, és jelenleg még mindig időm nagy részét a gyerekek koordinálása teszik. Kis Gyula vagyok, alapító szülő. 3 gyermekünk járt ide, a legkisebb tavaly érettségizett, tehát igazából ilyen értelemben már nem vagyunk a közösség tagjai, de még nagyon sok szállal kapcsolódunk hozzátok. Ja, még annyit hozzáteszek, és néhány évig voltam egyesületi elnök itt a 20 éves történelem során. Különböző témákat hoztunk ma a beszélgetéshez. Szóval az első kérdésem felétek, hogy hogyan és mikor találkoztatok a Waldorf pedagógiával? Waldorf pedagógiával nagyon sok évvel ezelőtt ismerkedtem meg. Hoztam nektek egy könyvet, Vekerdi Tamás, Álmok és lidércek. Ez volt az első olyan könyv, amiben folyamatosan a Waldorf pedagógia elterjedése, ismerete a Magyarországon összeírva lett, és ebben a könyvben igazából ez a könyv szól igazából arról is, hogy indult az óvoda, és hogy indult az iskola. Én a mi óvodánkról tudok szót, vagy váltani szót veletek, vagy elmondani. Nagyon szíven ütött az, hogy össze kellett szednem, hogy is történt itt ez az egész óvoda alapítás. 92-ben hoztam egy puskát, mert nagyon sok dátum van benne, és már nem vagyok szokva az óvodai dátumokhoz. 92-ben indult a Veszprémi Waldorf óvoda, ami azt jelentette, hogy Magyarországra jött egy óvónő, Jakab Tibor, egy szülőnek a hívására Solymárra, akit úgy hívtak, hogy Annett Strothheit, és ez az Annett Strothheit kezdte el Magyarországon az első óvodát. Nagyon nagy híre lett a nem Waldorf szülő vagy óvónők körébe, és igazából ő hirdetette egy ilyen előadást, hogy meg lehet nézni, el lehet menni, mert akkor már Solymáron egy nagyon kicsi házban ő elkezdte a Waldorf óvoda működtetését. Akkor mi így az óvodai nevelési programból, egy szaklapból értesültünk róla, hogy indul egy ilyen különleges valami. Képek voltak, ahol a gyerekek sárral ástak, szőttek, gyönyörű szép gyertyaképek, mindenhol természetes anyag, tehát egy nagyon csábító környezet volt, megnyugtató és nagyon különlegesnek tűnt akkor, és annyira érdekelt bennünket így az óvónőket, hogy mi lehet ez, hogy hát én fogtam magam és felkerekedtem, és elmentem ebbe a kis óvodába. Akkor ott a gyertyafénybe, a sötétbe, az Anettól, a szülők, akik ott voltak, egy olyan szikra lobbant ki, amit mai napig nem tudom elmondani, csak az volt az érzésem, hogy ide jönni kell. És ez volt nyáron, és ősszel egyszer csak megtaláltam azt a hirdetést, hogy
óvónőket keresnek. Na, több se kellett. Mai napig emlékszem az utamra, rossz busszal mentem, jött egy taxis és elvitt Solymára. A taxis megmutatta, mert véletlenül ő éppen egy Waldorf szülő volt, és elvitt ebbe a kis óvodába, hogy akkor itt van az a bizonyos solymári Waldorf óvoda. És Anett azt mondta, akkor elmesélte, hogy működik az óvoda, a programot, az ünnepeket, a kézműves dolgokat, nagyjából mindent, ami ott így gyorsan elmondható volt. És akkor elindult szeptembertől a képzés. Hogy mennyire érdekes volt, az azt sugallja, hogy körülbelül 100-an voltunk, akik jelentkeztünk akkor erre a programra. 100 óvónő utazott minden 2 hétbe Solymára, a művelődési központba, és próbálta Anettot hallgatni, aztán Vekerdi Tamást, aztán Mesterházi Zsuzsát, aztán jöttek a külföldi tanárok, Nelkét, tehát nagyon sokan, akik mind okítottak bennünket, hogy is van ez a Waldorfia. Nekem annyiban jó dolgom volt, hogy akkor ugyanezen a helyen a veszprémi óvodában dolgoztam, és mindent, ami ott hallottam, egyszerűen vágytam rá, hogy ki kell próbálni. És egyre jobban próbálgattam. Nyilván ezek a külsőségek mentek legelőször, amikor kidobtuk a műanyag játékokat, kiürítettük a szobát, ünnepet tartottunk, tehát ezek amiket Anettól hallottunk. És egyszer csak egy képzés napján megjelent Jutka, hogy ő is akkor jönne, valahol hallott róla, a Hadnagy Jutkáról beszélek, és akkor mi egyből összeölelkeztünk, és azt mondtuk, hogy nekünk ez kell. És akkor igazából onnan indult el az óvoda szervezése, mert hogy elkezdtünk szülőket keresni, hirdettünk előadást, amire a Dimitrovban rengetegen jöttek, aztán mondtuk, hogy ilyen rendezvény, olyan rendezvény, és egyszer csak azon vettük észre magunkat, olyan 20 család maradt körülbelül, 18-20, akik így ott voltak velünk mindig. És egyszer csak így kimondódott, hogy akkor legyen óvoda. És akkor mi nagyon lelkesek voltunk, mondtuk, hogy itt van a mi házunkban az óvoda, vagy egy szoba, és akkor oda lehet jönni. És akkor ettől kezdve nem volt kérdés, hogy lesz-e óvoda, vagy nem lesz, mert mi teljes gőzzel találkoztunk a gyerekekkel, a szülőkkel, Anettal, mindent szerveztünk, megalapítottuk a Veszprémi Waldorf Pedagógiai Alapítványt, hogy legyen pénz, akkor bekéreckedtünk ebbe az óvodába, de ugye ott alakítani kellett mindent, mert semmi nem úgy volt. Közben mellettünk 2 csoport működött, tehát nem volt olyan egyszerű elindítani a dolgokat, de az volt a jó, hogy a szülők, amit most is így ilyen nagyon boldogsággal emlékszem, teljes mértékig mellettünk álltak. Ha azt mondtuk, hogy ide ajtócitera kell, akkor az holnap ott volt. Azt mondtuk, hogy gyapjúszőnyeg kell, akkor holnapra 10 darab szőnyeg ott volt. És az első ilyen napunk például, hogy reggel hozták a gyerekeket, jó, akkor elindulunk, hozták a gyerekeket, és 10 órakor leültünk úgy, hogy cipót ettünk, és ilyen csodaszerű volt. A szülők tényleg mindenbe támogattak bennünket, és tényleg mi nagyon nagy lelkesedéssel Anettnak a utasításai, vagy az ő mintáját követve igazából próbáltuk ezt megvalósítani. Később az volt a jó, hogy minél többen lettünk, és ahogy többen lettünk, az óvónőkre is nagyobb szükség volt, több óvónőre. Úgyhogy Jutkával 2 csoportra váltunk, és talán Zoliék akkor csatlakoztak be hozzánk, hogy már 2 csoporttal működött az óvoda, és nem sokkal 3 évente meglett a 3. csoport is, tehát az egész óvodából Waldorf óvoda lett. Nagyon nagy munka volt, nagyon sok engedély, nagyon sok beszélgetés, határozat, szülői akarat, óvónő hiány, minden volt benne tényleg, hogy nagyon erősen kellett mindig tartani, és közben a gyerekekkel vittük ezt az egész programot naponta. Ami nagyon szép volt benne, hogy mindig jöttek óvónők, akik igazából segítettek nekünk, és minél többen voltunk, annál erősebbek.
Az óvónők, mindenki végezte az óvónőképzést, mert aztán olyan nagy sikere lett, hogy 3 évente indult az óvónőképzés, és akkor így lettek óvónőink. Azt gondolom, hogy még az is nagyon sokat hozzátett, hogy volt egy szándék a szülőkben, hogy akarnak iskolát, és hogy nem elég az óvoda. Körülbelül olyan, megnéztem, én is meglepődtem, hogy 92-ben indult az óvoda, és 2003-ban indult az iskola, hogy ennyi sok év telt el addig, amire úgy megérett, hogy benn volt minden évben, de mégis valamiért azért nem tudott az iskola még így elindulni, és szerintem ez is nagyon fontos volt, hogy az óvodában levő szülők erősödjenek szellemileg is, hogy ők belőlük ez az akarat meglegyen, hogy akkor az iskolának is kell menni. Az óvónők nagyon 3 csoporttal mentünk, mindenkinek meglett a Waldorf végzettsége, ami még nagyon szép és nagyon jó gondolat volt, vagy aminek mi így nagyon örültünk, és azt gondoltuk, hogy ez talán egy kicsit a mi hatásunk is, hogy onnan a szülők közül jöttek ki néhányan tanárnak az iskolába, az óvodából nőttek ki, és nagyon büszkék vagyunk azokra a szülőinkre, akik ott nőttek fel, talán ott találkoztak először az óvodába a pedagógiával, és akkor lassacskán elértük azt, hogy akkor ők egyszer csak tanárok lettek, amire mi most így utólag is nagyon büszkék vagyunk, hogy alapját képzi az iskolának ez a közösség. Most úgy gondolom, talán mindent elmondtam, amilyen lényeges volt, vagy ha nem, akkor majd Zoli vagy, aki itt még benne volt, az még ki tudja egészíteni. De azt gondolom, hogy még az is nagyon fontos volt, hogy úgy tudtunk így mindig előre menni, hogy nagyon szép Waldorf napokat szerveztünk a külsőknek, a külső lakóknak, Veszprémben, tanároknak, gyerekeknek, óvónőknek, és ez mindig nagyon nagy előrelépést, buzdítást vitt bennünket, mert gyakorlatilag ezek megalapozták, hogy egy kicsit bemutatkoztunk, hogy milyen is az a Waldorf óvoda és iskola. Nálunk, ami még szerintem még el kell mondanom, hogy ugye tudjuk, hogy a Waldorf óvodák azok nem felülről irányított óvodák, és ez mindig egy ilyen különlegessége volt a Waldorfiának, a veszprémi Waldorf óvoda, azért, hogy önkormányzatban működik. Attól, hogy önkormányzatban működik, attól még én azt gondolom, hogy szabadon tudott a pedagógiába bármit bevezetni. Önálló pedagógiai programunk van, amit elfogadtak, és itt mindig kérdés volt, hogy Waldorf óvoda-e a veszprémi óvoda, vagy nem, mert hogy nem alapítványi, hanem állami, de a Anettéktől és Tamástól és a fenti vezetőségtől, akik tényleg erre hivatottak, mindig azt mondták, hogy ez egy híd, aki gyakorlatilag mind a 2 oldalra át lehet menni, hogyha átmegyünk, ott is ezt tapasztaljuk, és ha visszajövünk ott is. Tehát, hogy egy kicsit ne érezzük magunkat annyira nem Waldorf óvodának, mert a pedagógusaink, a családjaink a lehető legnagyobb mértékben részt vesznek az óvoda működésében, mindig képzik magukat, vannak tanárok, akik jönnek, és minden alkalommal még tesznek azért, hogy ez még Waldorfabb, még elkötelezettebb óvoda lehessen, és hogy fontos neki az iskola létrejötte, mert nyilván a gyerekek nem Waldorfba szeretnének menni, hanem Waldorf iskolába. Úgyhogy mi nagyon büszkék vagyunk a Waldorf iskola működésére, meg itt létére. A családjainktól nagyon jó visszajelzés jön, sokan válasszák ezt az iskolát, és azt gondolom, hogy a 2 együtt egy valaminek mondhatjuk, egy intézménynek, vagy legalábbis mi úgy érezzük, hogy összetartozunk nagyon ezzel az intézménnyel, és kívánunk nekik további 20 évet minimum, legalább még 20-at, következő 20-at. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok kicsit. Remélem, hogy elmondtam, amit fontosnak gondolok. Én az antropozófiával találkoztam így először, mint egy szellemiséggel, a 90-es évek elején. Utána Petra lányunk megszületett 94-ben, és akkor elkezdtünk neki óvodát keresni, és akkor szembesültem azzal, hogy hát az antropozófia szellemiségre épül egy pedagógia, amit Waldorf pedagógiának hívnak. Hát akkor teljesen egyértelmű volt, hogy akkor ezt szeretnénk Petrának.
és akkor jutott a tudomásunkra, hogy létezik már egy Waldorf óvoda Veszprémben. Úgyhogy így kerültünk, Vali, hozzátok, nem a te csoportodba, hanem a Hadnagy Jutka csoportjába kerültünk végül, és ott nagyon jól éreztük magunkat, és teltek voltak az évek, minden szép és jó volt, de egyszer csak rádöbbentünk, hogy hoppá, de hát a gyerek kinövi az óvodát, és akkor mi lesz utána? És hát akkor jött az ötlet, hogy akkor nincs más hátra, mint alapítani kell egy Waldorf iskolát. A történet olyan értelemben nagyon érdekes, Vali, biztos emlékszel rá, nyilván te is, meg többen így közülünk, hogy én úgy emlékszem, hogy akkor az a veszély fenyegette az óvodánkat, hogy az épületét az önkormányzat el szeretné venni, és más célra hasznosítani. És így jött egy olyan ötlet, hogy egy ilyen pozitív kampányként mutassuk meg magunkat a világnak, és ebből szerveződött aztán 2000. november 11-ére, Márton napra egy nagy Waldorf rendezvényvetési Albert gimnáziumban. A Vekerdi Tamás, Mesterházi Zsuzsa, euritmisták, óvónők, sok mindenki ott volt. És majd Erika is el tudja mondani ez a saját történetét, Vőszegő Erika, aki a saját lányunk osztálytanítója lett később. És én innétől számolom az iskola alapítását tulajdonképpen, hogy ez volt az a pillanat, mikor elindult egy nagyon tudatos iskolalapítási folyamat, ami azért 3 évbe tellett, mire azt mondtuk, hogy igen, itt az ideje, hogy elindítsuk az iskolánkat. A Veszprémi Egyetem tanárképző karára jártam, és a pedagógia-pszichológia tanszéken nagyon-nagyon sok fakultatív tantárgyat hallgattam. Például a önismereti kurzusokat, konfliktuskezelést és az alternatív pedagógiákat is. Tehát igazából ott találkoztam először a Waldorf pedagógiával, de csak nagyon dióhéjban. Ami a konkrét személyes élmény és megszólítatás, az 2000. november 11-én történt. Én szakdolgozati témát kerestem, azt tudtam, hogy nem német irodalomból vagy német történelemből szeretném írni a szakdolgozatomat, hanem pedagógiai témát kerestem. És sétáltam az egyetem előtt, és egy ilyen nagy plakáton megláttam, hogy Veszprémben Waldorf nap lesz 2000. november 11-én a Vetési Gimnáziumban. Vekerdi Tamás, Szentmártoni Ivon, Tóth Nóra lesznek a vendégelőadók, és én elmentem erre a rendezvényre, ugye egyetemistaként, mint aki szakdolgozati témát keres. És teljesen elvarázsolt ez a nap, a közösség, az emberek, az előadók, és akkor nagyon fel is buzdultam, hogy akkor nekem jó lesz témának a Waldorf pedagógia, méghozzá azért is kapóra jött, mert hogy nyelvtanárnak tanultam, és a Waldorf iskolában 2 idegen nyelvet tanulnak a diákok már első osztálytól fogva, úgyhogy gondoltam, hogy ezt nagyon jól lehet kutatni, akár megkritizálni, és hogy akkor ez lesz az én témám. És egyből oda mentem Vekerdi Tamáshoz, és őt is felkértem külső mentoromnak, hogy segítsen ebben a folyamatban, de sajnos nem tudott vállalni, de adott tippeket, hogy kit keressek és merre induljak. És a nap végén volt egy ilyen ünnepi pillanat, hogy a veszprémi Waldorf óvodások ilyen gyönyörű Mártonnapi lámpásokkal jöttek be az előadótérbe, ahol körülbelül 200-an ültünk, és ezek a kis óvodások odaadták a lámpásukat valakiknek, és én is kaptam egy ilyen lámpást. És akkor én nagyon boldogan mentem haza, hogy akkor valóban ez az én szakdolgozati témám, és jó helyen vagyok, jó időben. És akkor utána én sokáig még így tényleg kutattam, Waldorf iskolákban voltam, az óvodában is voltam, szülői esten és óvodai ünnepen. Gyűjtöttem az anyagot a szakdolgozathoz, közben iskolai előkészítő előadások voltak, azokra is eljártam, és egy idő után már úgy éreztem, hogy nem a szakdolgozathoz gyűjtöm a témát, hanem már mint leendő szülő vagyok jelen, vagy leendő pedagógus, hogy már így annyira megérintett az egész pedagógia, meg a szellemiség. És akkor lediplomáztam, megvédtem a szakdolgozatomat, és én utána elmentem Angliába fél évre, illetve úgy indultam, hogy egy teljes évre akartam menni, és tudtam, hogy szerveződik itt az iskola, és valami miatt, véletlen folytán, hazajöttem előbb, egy fél évvel előbb,
és akkor tényleg abba csöppentem bele, hogy már a finisben van az iskolalapítás. És akkor jelentkeztem német tanárnak, de mondták a szervezők, hogy megvannak a nyelvtanárok, spanyol és angol tanítás lesz ebben az iskolában, úgyhogy nincs szükség most német tanára, de örülnek nekem, hogy itt vagyok, vállaljak osztályt, legyek osztálytanító. És akkor én ugye 22 éves voltam, 23, és mondtam, hogy nem, azt nem tudok furujázni, nem tudok rajzolni, azt nem tudom elvállalni. És akkor 2 hétig alig aludtam, mert így mozgott bennem az egész, és ilyen nagyon sorszerűnek éreztem, és odaálltak elém szülők, akik azt mondták, hogy örülnek, hogy itt vagyok, és megvan a bizalmuk felém, és akkor egyszer csak megszületett bennem, hogy akkor nekem ezt el kell vállalnom, ezt az osztályt, és osztálytanítóként lehetek jelen ebben az iskolában, ebben a születendő iskolában. És a legérdekesebb pont az ez, hogy kiderült, hogy én az osztályomban járó diákok, a legérdekesebb pont az egészben, hogy mikor kiderült, hogy az osztályomban járó diákok közül valaki adta nekem ezt a lámpást óvodásként a Vetési Gimnáziumban. Tudok Edrikához kapcsolódni, mert én is a Veszprém Egyetemre jártam, és 2001-2002 között végeztem pedagógiai, pszichológiai tanulmányokat, és nagyon-nagyon intenzív volt ez az időszak ebből a szempontból. Így találkoztam először a Waldorf pedagógiával is, mint alternatív pedagógiával. De az igazság, hogy ekkor én még az individuális pszichológiára alapuló bátorító pedagógiában mélyültem el, és ahhoz végeztem kurzusokat. Az újabb találkozásom az egy jó nagy ugrással 2015. januárjában történt, amikor azt éreztem, az egyetemen dolgoztam, és azt éreztem, hogy váltanom kell, és emlékszem arra, hogy elős elhatározás volt bennem, hogy én most leülök a számítógéphez, és frissítem az önéletrajzomat. És hát leültem a géphez, és mint abban az időben szokás volt, bekapcsolom a gépet, és az ember fölmegy megnézni a közösségi oldalát, hogy kapott-e üzenetet, és hát szembe jött velem egy hirdetés, az, hogy angol tanárt keresnek a Fejlófia Waldorf iskolában. Egy ismerősömnek a közösségi oldalán jelent ez meg, rögtön ráírtam, és ő válaszolt is azonnal, hogy úgy, de jó, hogy jelentkeznék, és sőt, magyar tanárt is szeretnének szeptembertől, de jó, és rögtön beszélt az intézményvezetővel, és hát a következő héten már itt voltam hospitálni. És nálam is sorsszerű volt ez az egész, ezen túl is, ahogyan ide találtam, hogy azok a fiatalok, akiket akkor taníthattam, hospitáltam náluk először, majd taníthattam náluk, azok a 6-asok, akik csillogó szemmel azt mondták, hogy ők azt szeretnék, ha mindenképpen én lennék majd az angol tanáruk, ők lettek rá 2,5 évre az osztályom, és tavaly érettségiztek nálunk. És hát azóta is, bár itt vagyok 8 éve, de mindig úgy lépek be a kapun, hogy mintha sütne a nap. Tehát nagyon-nagyon szeretek itt dolgozni. Hát engem, illetve hát úgy is mondanám, hogy a családunkat, azt a legidősebb gyermekem hozott a Waldorf pedagógiához közel. Fizikálisan elég furcsa helyzet volt, egy távoli rokonnak az esküvőjén voltunk, egy esküvői vacsorán, ahol egy ülésrend volt, és akikkel szembeültünk, én nem is ismertem őket, így bemutatkoztunk, elmondtuk, hogy van egy 2 éves gyermekünk, és azonnal ez a pár így lecsapott ránk, hogy de jó, és akkor melyik óvodába fog járni. Én meg így néztem, hogy hát még csak 2 éves, hát én nem is foglalkoztam ebben, hogy óvodába fog járni. És akkor ők elkezdtek lelkendezve mesélni, hogy Veszprémben van egy csodálatos hely, egy csodálatos óvoda, és hogy ezt mindenféleképpen meg kell néznünk. És természetesen elhangzott, hogy Waldorf, de nekem az egészből csak az maradt meg, hogy nagyon családias, meg hogy egy szép környezetben van. És
És akkor egyszer csak én kézenfogva a Berci kisfiammal elmentünk megnézni az óvodát, előtte telefonon megkérdeztem, hogy csak úgy be lehet állítani, és hát mióta az óvodaudvaron összetalálkoztunk a Vali nénivel, és akkor nekünk így innen indul a Waldorf történetünk, mint család. Aztán sorba született még 2 gyermekünk, akik így az óvodát végigjárták, és nagy szerencsénkre aztán ebbe az iskolába is jártak végig. Konkrétan az iskola és az iskolával kapcsolatos kötődés, az pedig már mindjárt az első Waldorf óvodai szülőértekezleten volt, ahol tájékoztattak minket mindenről, és a végén felállt egy szülő, aki nem is a mi csoportunkban volt szülő, bemutatkozott, hogy ő a Krivácsi Zoltán, és azért van itt, hogy elmondja nekünk, hogy ők már itt régebb óta szülők, és hogy ők szeretnének az óvoda folytatása után iskolát alapítani, meg ott ültünk, hogy hát örülnénk, ha felvennének minket ebbe az óvodába. De hogy aztán ez így innen indult nekem. És még annyit szeretnék elmondani, hogy nekem ez a Waldorf pedagógia egy jó iskola volt egy a felnőtt éveimre, tehát nem csak azt tanultam tőle meg, hogy mondjuk milyen egy nyitott életszemlélettel élni, hanem én ennek a segítségével tanultam meg azt, hogy milyen szülőnek lenni, és hát kaptam egy olyan lehetőséget és egy olyan hivatást, ami így azóta is itt tart. És már tudom, hogy nem csak az indulási impulzusaink hasonlók Katával, hanem a többi is. De én is egy ismerősömön keresztül hallottam először a Waldorf Oviról a Dózsavárosban, mert tulajdonképpen mi ott laktunk. Tehát együtt babáztam egy ismerősömmel, aki ismerte a Waldorf óvodát, akkor éppen valami egyéb más kapcsolódási formája is volt, aztán ők is oda jártak később, végig, csak elköltöztek Veszprémből, tehát az iskolában már nem vettek részt, az iskola alapításában sem. De semmit nem tudtam a Waldorf pedagógiáról. Annyit tudtam, hogy Vekerdinek köze van hozzá, és a Nőklapjában olvastam a cikkét. És amiket Kata, te is mondtál, hogy természetes anyagok, hogy azért alapvetésében teljesen más, mint egy olyan óvoda, amiben mondjuk én jártam óvodásként. És 98-ban, amikor a legnagyobb gyermekem, Borsika lánykám 2 éves volt, vagy 2,5 éves, akkor látogattunk el először az óvodába, és hát nem volt kérdéses, hogy oda szeretnénk járni. Úgyhogy elkezdtünk, akkor is voltak már ilyen óvodába hívogató programok, ha jól emlékszem, ez volt a neve. És hát utána már a többi gyermekem is nem volt kérdés, igen. És amikor Zoli mondta, tehát megtudtuk, hogy van egy ilyen impulzus, és nem volt kérdés, hogy mi is szeretnénk részt venni az iskola alapításában, és a működtetésében is. És mivel mikor indult az iskola, nekem akkor volt 3 éves a Damián fiam, tehát úgymond felszabadultam időben, és munkaerőileg felkértek az akkori alapító tanárok, szülők talán együtt, hogy akkor vállaljam el az iskolatitkári teendőket, és így csöppentem bele munkavállalóként is az iskola életébe, ami egyébként óriási élmény volt így együtt tevékenykedni. Mi is egy kedves ismerősöm révén hallottunk először a Waldorf pedagógiáról, Krivácsi Zoltánnak hívják az ismerőst, ugyanis mi körülbelül akkor 10 éve dolgoztunk együtt az egyetemen kutatóként, és volt egy Kamilla lányunk, aki akkor órás volt. Viszont nekünk úgy hozta az élet, hogy pont mikor a Kamilla nagycsoportos lett, akkor mi külföldre költöztünk, tehát 1,5 évig az óvoda előtt, az iskola előtt mi nem voltunk itthon, úgyhogy nem tudtuk kivenni részünket itt az iskolai előkészületekből. Egy megbeszélésre emlékszem, még mielőtt kiutaztunk Svédországba, hogy volt egy ilyen szülői összejövetel
az óvodában, a Waldorf óvodában, ami már az iskola kezdeményezésről szólt, de aztán igazából utána én csak Zolitól értesültem így e-mailekből, hogy áll a dolog. De megmondom őszintén, tehát akkor a bizalmunk volt, hogy ha Zoli azt mondja, hogy ez jó, akkor nekünk jó lesz. Úgyhogy igazából mi nem tudatos Waldorf szülőként kerültünk ide, hanem abban bíztunk, hogy ez tényleg egy jó hely lesz. És hát most így utólag mondom, kicsit röstellem, hogy nem tudtunk részt venni abban a sok munkában, ami itt az előkészületek során felmerült, aztán utána próbáltuk bepótolni. Hát igazából nekem még meg se fordult a fejembe, hogy milyen iskolába menjen a gyerek, mert nekem az állami iskolával nem volt rossz tapasztalatom. De úgy gondoltam, hogy hát ha ez így jó, hát persze, biztos jó lesz, és ugye még külföldre mentünk, és Kamila ott bekerült egy Montessori, hát iskolának hívták, de hát ilyen iskola előkészítő talán. És ott roppant jó dolgokkal foglalkoztak a gyerekek, és ez nagyon-nagyon tetszett, meg a hozzáállás is, hogy ha van valami kérdésük a gyerekeknek, azonnal utána mentek, buszra ültek, megnézték, van-e nyelve a halnak, kimentek a halpiacra. Tehát, hogy nagyon-nagyon tetszett, és akkor a Waldorf iskoláról semmi fogalmam nem volt, a pedagógiáról se, csak valami ilyesmi volt bennem, hogy valami hasonló lehet a tevékenységek kapcsán, mint ez a Montessori, hogy akkor az biztos nem lesz rossz. Úgyhogy ilyen teljesen tudatlanul jöttünk, és igazából itt tanultuk vagy hát tanultuk magát a Waldorfságot, és azt hiszem, hogy nagyon sokat tanultunk, és hát rossz lett volna, ha ezeket nem tanuljuk meg, mert bennem biztos, hogy voltak ilyen sémák, hogy ezt így kell csinálni, és akkor nekem meg kell mondani a gyereknek, hogy az úgy jó. Tehát mi nem Waldorf óvodába jártunk, de már ott is megkaptuk az óvónőtől, ahova azért mentünk, mert egy rokonunk volt az óvónő, és megbíztunk benne, hogy ez így jó lesz. Megkaptuk tőle, hogy nem jól csináljuk, tehát hogy ilyet nem szabad csinálni, hogy én megmondom, hogy milyen egy almafa. Tehát hogy itt így jöttek ilyen pofonok, hogy én nem vagyok jó szülő, mert én nem jól csinálom. Most visszagondolva nagyon igaza volt, és hát most már látom, hogy miért nem jó. Úgyhogy így nagyon örülök, hogy itt vagyunk, és segített nekem, hogy lássam, hogy jobb.